Sziasztok! Itt vagyok a Medieval 2 végjátszásának a következő részével. Ebben a részben két csata lesz. Egyrészt elverünk egy áldozó sereget, másrészt pedig elfoglaljuk Nándorfehérvárt. Hát nem mondanám, hogy izgalmas csaták lesznek, megint bénázok szokás szerint, vagy hát igen, látjátok, hogy ez tulajdonképpen az. Lassan problémáim lesznek a hiányos egységekkel, és egyre több olyan lovas egységem van, amely közel sem teljes értékű. Megpróbálom majd ezen felülemelkedni. Nem tudom, hogy a később időszak mit fog hozni. Na, itt is van az első csata. Ugye van két számszerű jásza, egy könnyű lovassága és egy lovas jásza a lázadó seregnek. Volt már egy korábbi ilyen csata, ahol úgy gondoltam, hogy egy egyszerű rohammal kevesebb veszteséget szenvedtem volna, mint azzal, hogy megpróbálom körülkeríteni és szépen elővetni az egységeit. És most is úgy érzem, hogy ez a jobb megoldás, mert visszanézve a videót, kb. Több embermet lőtt el, mint én az övét, úgyhogy ez borzalmas volt. Nyilván a számszerű ját egyrészt pontosan lőnek, másrészt elég pont megfelelő messzire. Harmadrészt pedig elég erőset is lőnek. Na hát tényleg ez, hogy a ellenfélnek ugyan a lovas jelszerűen vannak, mint a nyémek, ez megint csak egy olyan tényezőt hoz bele a csatákba, hogy tulajdonképpen egyformán hullanak mindkét oldalról az emberek, és úgy gondolom, hogy ez erre tényleg egy olyan könnyű lovas egység kellene, amivel egyszerűen el tudom kapni és ezzel hatástalanítani az ellenséges lovas hiászokat. Ennek így sem értelme. Megvárjuk, hogy előbb valamelyik fél majd csak elfogy. Nem tudom, hogy én akasztottam-e meg azt a lovasromot, vagy elfelejtettem kikapcsolni azt a funkciót, hogy ha közel érnek az ellenséghez, akkor meneküljenek lovas hiászok, vagy sem. Na mindegy, a tábornok lovassága megoldotta a problémát, illetve nem teljesen, mert hogy az ott van az ideális, hogyha csak egyszerűen megfutamodnak, nem pedig elkezd villogni pirosan az ászló, mint hogy elkezdett villogni itt ebben a helyzetben. Tehát emiatt pedig ugye ott maradtak az ellenséges egységek és harcoltak tovább. És ez még több veszteséget okozott. Na, itt pedig jön a Nándorfehérvár bevétele. Láttátok, az előbb felbéreltem néhány zsoldos egységet. Szükség volt rájuk, nagyon szükség volt rájuk. Egyrészt az ostromgépek biztos kezeléséhez, mert hogy nem voltam benne biztos, hogy egy gyalogság el fog érni egyáltalán a kapujáig, mert hogy vannak ijászai, nem is egy, talán három ijász egysége is van. Amíg most ugye itt szépen lövik is a lovas ijászaimat. Az első körben elfogadottam kb. 10 embert közülük. Na és igazából az bosszantott ebben a csodában olyan, hogy tulajdonképpen nem volt nehéz gyalogsága, tehát könnyű gyalogsága volt, egyszerű ijászokkal, meg egy tábornoki lovasság, meg azt hiszem, hogy egy lovas ijás csapat. És mégis hatalmas veszteséget szenvedtem, legalábbis vélemény szerint ezek hatalmas veszteségek voltak. Persze most lehet azt venni, hogy neki úgymond normális gyalogosai voltak a könnyű gyalogságból, nekem pedig zsoldosok, tehát valószínűleg ezek gyengébbek. Meg itt problémátok az is az elején, hogy most ez a videón nem látszik szerintem annyira, hogy többször megálltak a faltörőkosaim, ugyanis nem tudtam, hogy ha ráküldök két faltörőkost, akkor a második fog. Szóval, ha egy szakaszra mondjuk a kapura ráküldök két faltörőkost, akkor az utóbbi, tehát a legutóbb ráküldött faltörőkos fogja követni a parancsot. Az első, aki mondjuk előbbre is volt így térben, tehát közelebb volt a kapuhoz,
az pedig megáll. Mert hogy ugye úgy gondolja, hogy most akkor töröltem a parancsát. És ilyen járlőbeveszteséget okozott. Igen, és aztán ugye beértem a kapun, látjátok, felküldtem őket, hogy a gyalogságot, hogy szétszedjék ezeket az ijászatokat, meg talán, most jól látom, akkor a rendezői bal oldalon, tehát a váron belülről nézve inkább jobb oldalon, a falon, ott nem is ijász, hanem gyalogsága volt, bár ezt most nem vagyok biztos, nem is olyan lényeges szerintem. De itt is volt egy kis keresztezés a várfalon, illetve annak sem örültem, hogy a tábornok lovasságát ide küldte, ugyanis mondjuk értető ezt csinálta. Bár itt most épp az volt látható, hogy meghalt a vezére. De hát ez ilyen ostron nem sokat számít, ugyanis úgyis az utolsó emberéig harcol. Úgyhogy úgy érzem, hogy nem a legjobb már. Tehát nyilván az a nehéz lovasság a könnyű gyalogság ellen komoly fegyvertény volt. Aztán itt jött ez a macskaegér, ez a fogócskázás, hogy küldtem erre az embert, akkor jöttek onnan az övé, és kis utcákból, és ez igen egyértelmű, hogy legalábbis számomra egy használhatatlanak tűnik ez a lovas ijász sereg a várostromokra, legfeljebb, hogyha kiijesztetném és megvárnám, még kijön a várból, az lenne az egyetlen ideális megoldás, mert városon belül nem sok mindent tudnak csinálni, látható, és menekülnie kellett aztán pedig 3 lovas ijászegység ennek, amelyek 1-2, illetve már csak 5 főből álltak. Itt egyrészt a csapatok számának megtartását igyekeztem előtérbe helyezni, másrészt pedig, mint látható, az 1 és 2 fős lovas csapat az már magasabb tapasztalati pontokkal rendelkezik, és nem akartam, hogy ezek elvesztenek. De itt még, amint most látszik, a vezér, tehát a tábornok lovasságom is nagy veszélybe került, 7 fő maradt benne, és ami azért is probléma, mert hogy itt László király vezeti a sereget jelenleg. Szomorú lett volna, hogyha itt elhalálozik ebben a csatában. Aztán sikerült így elérni, hogy ez ne következzen be. És látható, hogy nagyjából az emberén felét majdnem elvesztettem, úgyhogy úgy gondolom, hogy ezt újra kell gondolni ezeket az ostromokat, mert ez ugyanúgy tartalatlan az állapot, hogy ilyen veszteségeket szenvedek el. Ez a baj, nem is tudom, hogy lovas ijászok hogyan lehetne jobban ostromolni. Ugye mondtam azt a kiválásos módszert, hogy majd kijön a várból, és akkor én leszek talán nyerőbb helyzetben. Nem a várban kell harcolnom többnyire, bár aztán végül is oda visszavonul. Azon gondolkodtam, lehet, hogy inkább időkorlátot kéne beállítanom a csaták előtt, amikor látom, hogy el fog fogyni a nyilvessző, és ugyanakkor nem fog elfogyni az ellenség, és akkor majd újra csatázunk. Nem tudom, hogy így hogy működik pontosan a játék, majd el is csinálok ilyen kísérletet. De hát szóval megvan Nándorfehérvár, tovább nem is akkor nagyon akarok menni a terjeszkedésben dél felé, majd még talán Zágrábot akarom elfoglalni. A következő részben lesz, hogy Zágrában megvan, nem tudom. Szóval van még egy város, amit el szeretnék foglalni. Aztán szerintem már csak a seregeit fogom elaprózni, és megvárom, amíg békét kér. Nem akarok itt túlzottan nagyra terjeszkedni. Így is lesz itt elég lázadó, meg biztos majd más is megtámad. Na és lassan a rész végéhez érünk, úgyhogy meg is köszönöm a figyelmet, és igyekszem a következő résszel érkezni. Sziasztok!